Magyarország 2017. évi viselő és újonc vezetpályás összevetőbajnokságán az újonc leány 4 próba versenyszámában 3. helyezést ért el Botos Katalin Milna, Csepelinek 2155 ponttal. Második helyezést ért el Fülöp Alexa, Miskolci-Éresi, 2496 ponttal. A versenyszám győztese, vezetpályás országos bajnoka, Keszthelyi Luca, Szegedi-Érese, 2534 ponttal. A bajnok edzői Erzsébet Tibor és Keszthelyi Ferenc. Az érmeket az egyik edzője, édesapja Keszthelyi Ferenc urat talál. Gratulálok!